Sziasztok, én Dávid vagyok a Halott Pénzből. A Sziget Fesztiválról általában mindenkinek a zenei programok jutnak eszébe. Most ezt próbálom én egy kicsit árnyalni, hiszen a Sziget Fesztivál az nem csak egy zenei fesztivál, hanem sokkal több ennél. Ebből fogok egyet ajánlani, ez pedig a Cirque du Sziget. A világ minden tájáról érkeznek társulatok, akik bemutatják, hogy hogyan képzelik el ma 2015-ben a cirkusz világát, hiszen ez egy ilyen érdekes mix, a tánc, az akrobatika és ugye a cirkusz világának egyfajta ötvözése. Én is nagyon szeretem ugye a zenébe, hogyha a különböző műfajok találkoznak, meg egy kicsit így vegyülnek a dolgok, egy csomószor ilyen érdekes dolgok születnek ebből. Jönnek Argentínából, Csehországból, Franciaországból, lesz hazai társulat is, úgyhogy szerintem ez egy abszolút kis, ilyen érdekes kis kultúraközi program, úgyhogy gyertek el, nézzük meg majd együtt.